Néztem a sötétbe, a sötét éjszakát, régen, mint idők homályos titkába, és elnéztem, hosszasan merevén, ködök országa ilyen, és előttem járnak hajdani képek, mint ekkor oly élők, mint ekkor oly épek. Szök hunfiak, amint Schubert-Majton, ilyen tudom, hogy a futtoknak a sínkon, a kancatejétől barnak legerjed, vidám lakomáron szivaj tüzegerjed. Felhúzik az ének, a szív erre pesdül, s előterem a múlt, bústól, örömestől. Ki tudja, mi háborgatja az eget, mikor a békés csillagok között üstökös tűnik fel. A múltból két daliás idéz, Nimród fia hétnek elé, ezred évekkel ezelőttről, a messzinak keletről. Unor és Magor, kik miközben vadak üztek, sosem látott aranyban ragyogó, szarvas nyomába eredtek. Tisztásról sűrűbe, sűrűből tisztásra gyalogatta őket a csodálatos állat. Végül pikkadatra, egy mocsarat védte, tágas szigetre értek. Határtalanul bőséges és szépséges földre. Úgy látták, új otthonról emeltek. Atyuk áldásával azután egész háznépükkel és minden jószágukkal visszatértek a rengeteg munkavárba. És letelepettek ott. Asszatra voltak maguknak, és erős nemzetségé gyarapodtak. Tőlevelenek hunok és magyarok. Amikor pedig az a föld már nem táplálhatta őket, a nagy folyó körében, etel közben,
hunok dicsőséges király lett. A földkereség ijedelmét és Isten ostorának is nevezte. Merészségben mértékletes, harcban ravasz, övéiben nagy lelkű és igazságos volt. Ellenségén megtették, úgy hitték, a hadak urának világvédő kardját hordozta. Népes sokaságban győzött átsított. Császárok fordultak előtte. Hatalma alá hajtott a széltében hosszában. Itt kelettől napnyugatig az országokat. Jött Pannoniába, ahol magának királyi várost épített. Pajzsán koronásfejű madárgépét viselte, amit a magyarok harcban büszkén hordoztak századokon át. Megszakadták, arcok a gyászában összekoszabolták. Tátozott úgy mondta, napsugárba, holdsugárba, fekete éjszakába, víz alá, föld alá temessék, hogy senki meg ne tudja, hol nyugszik. Aranyból, ezüstből, kemény vasból kovácsolt kopaszába vittették. Ott, ahol a Tisza két felé futott, egyik állát elszállták. Ott sírját megásták, és a vizet rángették, hogy őrizze álmába örökre. Vándorló fatörzsökre fehér parkákat áldoztak, és küldtött rímással, kapszok szengése mellett dicsőítették Attila tartalmat, amilyenek nem történtek, mióta ég van a föld felett.
szerbiai a birodalomért tényleg harcra vívtak. Baladár napnyugati seregekkel bátyjára Csabára támadott. Végzetes Csabájukban a hunok szinte mind oda vesztek. Csaba egy tátos világ bűvös képtejével felélesztette elhullott harcosait, és új sereget gyűjtött halvány árnyakból. Maradék vitézeivel és voltak seregével visszatért keletre. Ám maroknyian hátra maradtak, és Erdély országba letelepedtek, hogy ott székeljenek. Azóta is ott vannak, és úgy tartják, a vala a pusztító ellenség támad rájuk. Csaba megsegíti őket, jön a holtak seregével a hadakutyán, az égbolt csillagösvényén, mi ott ragyog népe felett, míg világ a világ. Cserébe földért, vízért és hűjért a fejedelemnek, ki Pannoniában uralkodott. Amennyit akarnak, legyintett, és alig hitte,
mikor sereggel jöttek követelni, amit ígért, egész országát, amit kértek, meg is vívták. Az Úr visszaadta magyarjainak tanulmányát. Szent királyaként Istvánnak nevezték. Magyarjainak harci kedvét szilárd erővé formálta, szilajságokat álhatatossággá, királyi trónját megerősítve, a szent vallásnak bajnoka lett, országának törvényt adott, és a szűzanya védelmébe ajánlotta. Szent koronája azóta is békében támasza, bajban, Amen.
egyszerű nemzet. Idők homályán megszólalt a zenéje, mint elhaló mennyörgés, különböző éneke. Hogy hallottam, úgy meséltem nektek, örökül itt hagyom, felnőttnek, gyermeknek.